hajnal és az alkony hasadék a világok között. Valódi átjárók, vagy küszöbterek, amelyek átmenetet képeznek az egyik létállapotból a másikba. De mit is jelent ez a kifejezés, hogy átjáró? Olyan tér, amely átvezet az egyik helységből a másikba. Hétköznapjainkban ezt jelenti. Naponta valószínűleg többször, vagy legalább több tucatszor tesszük meg ezt a műveletet, de nem nagyon töprengünk rajta. Kivéve, hogyha megbotlunk, és majdnem hasra esünk a küszöbön. És éppen itt a lényeg, mert mi is történik pontosan, hogyha átlépünk egy küszöböt. Elhagyunk egy teret, és belépünk egy másikba, amely minden szempontból valóban teljesen más. Ez a változás még akkor is megfigyelhető, hogyha a saját otthonunkban történik. A saját lakásodban sem valószínű például, hogy az étkezőben akarsz zuhanyozni, vagy összekeverve a funkciókat főzni a fürdőszobában. A tereknek tehát van saját funkciójuk, ráadásul saját hangulatuk, és ez hatással van a mi hangulatunkra is. Meg tud változni, hogy egyik térből a másikba lépünk. Léteznek aztán ennél jóval drámaibb terek és küszöbök, átjárók. Például belépsz az anyakönyvvezetőhöz hajadonként, és kilépsz házasként. Belépsz a szülőszobára nagy hassal, és kilépsz egy kisbabával a karodban. A végső küszöb pedig az életből a halálba vezet. A fizikai létből a fizikai nem lét felé. A hajnal és az alkony kicsiben naponta megélteti velünk ezeket. És ha figyelünk ezekre a változásokra, mindent elárulhatnak nekünk a létezés minőségéről. Ma már persze sokkal nehezebb észrevenni a változást, hiszen a városok közvilágítása, az otthonok villanyfénye elfedik előlünk az idő minőségének változását, pedig az idő minősége naponta 2-szer megváltozik. Amikor a nap lenyugszik, és beáll a szürkület, a színek eltűnnek, a formák elvesznek, a cselekvés lelassul, a külvilág leszűkül, mi pedig belőle kerülhetnénk önmagunkba, vagyis abba a mágikus világba, abba a csendes térbe, ahol minden teremtett dolog megszületik. Ehelyett azonban gyorsan bekapcsoljuk a tévét, vagy elővesszük a telefont, és nézni kezdtünk valami szörnyen fontosat. Ugyanígy hajnalhasadáskor elkezd derengeni a fény, és ahogy múlik a sötétség, előbukkannak a tárgyak, felélednek a színek, velük együtt pedig mi is felkelünk, és ha sikerül ráhangolódnunk a nap felkelte hangulatára, magunk is új életre kelünk. Feltöltődhetünk az ébredő fénnyel, amely a szeretet, a kegyelem közvetítője. Persze csak akkor, ha nem kapcsoljuk be azonnal a tévét, vagy vesszük elő a telefont, vagy pedig valami roppant fontos figyelemelterelőt. Ritmusa van a napoknak. Ahogy a szívverésednek, a légzésednek, az energiádnak, amely kibontakozni, fejlődni, változni segít. Képesek vagyunk változni.
képesek vagyunk átlépni. Ezt meséli valódi természetünkről a hajnal és az alkony, ahogy valamennyi átjáró és hasadék a világok között.